Ugye tegnap 2012. november 19-én bekövetkezett az, ami valamivel több mint két héttel ezelőtt egyszer már bekövetkezett ebben az évben. Erőszakkal léptek fel a békés demonstrálók ellen itt a Kunigunda útján. Korábban ugye egy üvegszobor építésére hivatkoztak, amiről kiderült, hogy egy 30 méteres biztonsági üvegből készült fal, most pedig valami fotókiállításra, ezt utólag tudtuk meg, és biztonsági emberek, ugyanazok, akik elkövették a november 2-ai halottak napja hajnalára időzített támadást, nekünk estek, megpróbálták megakadályozni, hogy a demonstráció helyszíne eljussunk. A demonstráció egyik részvevőjét, aki itt tartózkodott, azt megakadályozták abba, hogy ki elhagyja a sátor előtti területet, és több mint 20 percig a segélykiáltásunk után, a segélyhívásunk után nem jöttek ki a rendőrök, aztán itt órákig tartott egyfajta dulakodás, nem mi csináltunk dulakodást, a biztonsági emberek meg akarták akadályozni a rendőrök jelenlétében is, hogy a demonstráció helyszínére menjünk. Több mint fél órán keresztül a rendőrség nem intézkedett, büntető feljelentéseket tettünk ismételten. Azt kell mondanom, hogy ami történt, nem csak hogy az egész ország szégyene, hanem a magyar demokráciának egy nagyon végzetes állapotát mutatja, hogy a rendőrség nem védte meg ismételten a tüntetőket, a demonstrálókat, és itt ezek a verőlegények büntetlenül megtetik azt, amit két héttel ezelőtt megtettek. Mi várható, mi a folytatás, mit üzensz a Millamédia? Én azt kérem mindenkitől, hogy vigyázó szemeteket Kunigunda útjára, itt a Tiszta Kezek Mozgalom erre a demonstrációjára vessétek, ne hagyjátok, hogy magukra maradjanak ezek az emberek, akik most már 345 napja küzdenek mindannyiunk sajtószabadságáért, mindannyiunk véleménynyilvánítási szabadságért, mindannyiunk demokráciájáért. Ez, ami itt van, ezek a rácsok, ezek a falak, amik itt Kunigunda útján megjelentek, ez a hatalom gyávaságát, a hatalom félelmét tükrözik. Félnek az igaz szótól, félnek attól, hogy az emberek most már egyre nagyobb számban azt mondják, hogy elég volt, nem tündérmesékre, nem hátsó felen piros pontok keresésére van szükség, hanem egy normális országra, ahol kimondják azt, hogy ez a Orbán fajta kormány, ez elképesztő dolgokat véghez visz, semmibe veszi a demokráciát, az alkotmányosságot, tönk szélére juttatja az országot, és immár a hatalom cinkos támogatásával vagy tudtával, erőszakkal, ha kell, fellépnek a tüntetők ellen, ami ma itt megtörtént két héttel ezelőtt is, holnap bárkivel megtörténhet, ha hagyjuk, ne hagyjátok.